Na most indul. Megérkezett az Erzsébet utalvány, 10 000 forint van benne. A médiában bemondták, hogy csak 5000 forint van az Ez csak 5000 forint, uram. Hát tudtam én. Kedves nyugdíjasok, ez így benne van a borítékban. Ez 2000 forint. Középen széttépjük. Így. És már is nem egy ezres van a borítékban, hanem 2000. És ebből még benne van ugyanígy 2 darab ugyanilyen kupac 2000-es. Azt is középen széttépjük, és megvan a 10 000 forint. Nem a postásokat kell szidni, hanem azt, aki kitalálta ezt a szart. Akkor most ígyunk a nyugdíjassal egy pezsgőt. Igaz, hogy ebbe az utalványba ezt nem tudtok venni, mert csak kajára költhető. Egészségetekre! Itt a 10 000 forint! Köszönjük!